Szia! Én Máté vagyok, a treasurecorner.hu megalapító és megálmodója. Hétvégén pedig a Card Expón jártunk. Cégszinten ez volt már a harmadik rendezvény, amin részt vettünk. Ugye volt egy szeptemberi, decemberi és ugye a mostani márciusi, nem titkolt, a következőn is ott leszünk, akkor már mint Gold szponzor fogunk részt venni rajta. Ha pedig hamarabb akartok velünk találkozni, május 16, Nyíregyháza, első Card and Fantasy Expo, ezt én fogom szervezni egyébként. Most vágjunk is bele, srácok, nagyon gyors leszek, ígérem. Elképesztően köszönöm nektek azt a rengeteg pozitivitást, türelmet, üzletet, beszélgetést és mindent, amivel elárasztottatok egyszerűen minket. Hatalmas, pozitív atmoszférát tudtunk ott létrehozni az expo elejétől egészen a végéig, srácok. Elképesztő volt, én ezt nagyon szépen köszönöm nektek, hogy ennyien odajöttetek, kivártátok a sort, csak azért, hogy akár megnézek egy-egy lapot, üzleteljünk, vegyünk, eladjunk, kérdeztetek, hogy mi lesz még, hogy lesz még ebből a termékből, abból a termékből, tehát elképesztő vagy, srácok. Nagyon pörögtünk, igyekeztünk legalábbis, én legalábbis igyekeztem. A srácok viszont mellettem, ők totálisan végigpörögték az egészet, nagyon szépen köszönöm minden is, neked Ricsi, neked Kitty, drága feleségem, természetesen rólad se feledkezhetek meg, mert te vagy az egésznek a szíve és a lelke. A te albumot pörgött a legjobban. Nagyon szépen köszönöm, drágám. Ugye ott volt kedves kislányom is. Ő igazából inkább csak végig pihente az egészet, de nem baj, marketingelte magát a logózott bodyval. Tehát, srácok, elképesztő volt, iszonyat jó volt. Én remélem, hogy ezt tudjuk egészen tartani egész évbe, jövőre és azután is. Nézzük meg, hogy mit sikerült egyébként hazahozni. Nos, ez nem egy nyitható kártyalap, viszont nagyon megtetszett. A Lighterly-nek van egyébként a csoportja a Facebookon, a Tops Now közös kártyarendés csoport. Ajánlom, hogy csatlakozzatok. Túlnyomó részt egyébként sportkártyákkal foglalkozik, ugye ezek a közös kártyarendelések, viszont egy-egy non-sport rendelés is közé csúszik, akkor pedig már felcsillan a szemem, és én is rögtön lecsapok egy lapra. Nézzük meg, hogy mit sikerült még single-ök terén hazahozni. Nos, kicsit az átrendezem a sorrendet. Egy gyönyörű szép Pikachu. Még egy gyönyörű szép Pikachu. Még mindig megkavarom, hogy itt kiszámítható legyek. Gyönyörű szép Eevee. Snorlax, még az eredeti csomagolásában. És a kedvenc mémem, amit egyébként oda szoktatok rakni a Pokémon TCG csoportban, hogyha valaki nyit valami nagyobb értékű lapot, ez a nagyon örülök, hogy kinyitottad, örülök a boldogságodnak, Charmander. A feleségem nagyon szereti az animéket, ahogy jó magam is, meglátta, hogy van angol nyelvű Union Arena Full Metal Alchemist csomag, hát rögtön rá is bontottunk egy párra, ahol ezt a gyönyörű lapot sikerült egyébként kihúznunk, illetve vásároltunk még PSA gradelt lapokat is. Nos, ez a kártya nem tudom, hogy miért, de valamilyen nagyon megfogott engem, az egésznek az atmoszférája. Nem egy tökéletes lap, egy 8-as értékelés kapott, de valami az illusztráció az baromi jó. Ezt Dániel rakta ki egyébként még szombat reggel a csoportba, hogy érkezik a Card Expo-ra. Így hát rögtön le is csaptam rá, erre a gyönyörű szép Arcanine-ra. Igaz, egy picit alkuttam belőle, de hát ez szokásom. Újdonság. Egy normál albumnak látszik, igaz? Egyébként az is. Viszont mégsem. Nos, srácok, az a lényeg, Game Genic album, ugye ez a szövet tapintású. Erre rájöttem, hogy a reklámdekoros vállalkozásommal én tudok mintákat készíteni. Ez nem matrica, ez nem jön le kapargatásra se. Valószínűleg tud kopni azért egy idő után, de egyébként magában az anyagában van belevasalva. Ez hiába van rajta, nem az én dizájnom, igazából csak tesztelgettem rajta különböző mintákat. Ez az anyagában van benne, lehet már mondtam, ez egy itt hagyott póló minta volt egyébként, nem került fel pólóra, de az albumra felkerült. Ez egyébként fel is lesz töltve majd a webshopra, mint rendelhető termék, bármilyen grafikával rendelhető, tehát igazából, ha egy portrét szeretnétek rá, azt is meg fogom tudni oldani. Ez igazából már megint csak rajtatok áll, srácok, hogy mit szeretnétek. Szóval még egyszer röviden és tömören, nagyon köszönök nektek mindent, amit kaptunk tőletek a szombati napon. Elképesztőek vagytok, tényleg elképesztőek vagytok. Találkozunk májusban, utána pedig júniusban a Card Expón. Sziasztok!